Ellenmúló szeretettel köszöntök mindenkit. Haszon Dávid vagyok, sakkjáték finemestere és a Sió Sakk oktatója. Milyen tisztelt hölgyeim és uraim, a világbajnok jelöltek versenyének van egy olyan résztvevője, akit lehet kedvelni, lehet éppenséggel utálni, néhányan akár unalmasnak is tarthatják az állandó résztvételét, de egy biztos. A szóban forgó nagymester Jan Aleksandrovics Nyepomnyasi olyan, mint egy igazi főnix madár, akit akárhányszor pusztítanak el, mindig visszautasítja azt, hogy végleg halott maradjon. Mint mondottam, megoszlanak róla a vélemények, én a magam részéről kifejezetten kedvelem őt, főleg a menő frizurája és a még menőbb játékstílusa véget, és egy kicsit hadd puhítsam meg önöket is, a legutóbbi világbajnoki döntő utolsó néhány másodpercével, ezt nézzék, mi történt. Rövid rájátszás utolsó pillanatai, világosnak fél perce van, sötétnek nagyjából egy. Érkezik G3 a partiban, amire itt egy elkeseredett F4, zsalog A2 után, sötét, teljesen nyerve áll. Jön a realizáció pillanata, és ezt nézzék meg. Akárhányszor látom ezeket a képsorokat, teljes totális dráma ezek után merje. Bárki mondani, hogy a sakk nem egy érzelmes játék. Készfogás, Ding a világbajnok. És milyen tisztelt hölgyeim és uraim, láttak-e már olyan világbajnokot, aki ennyire csalódott a cím megszerzésekor? Elképesztő. Nepo már kétszer is nyert Candidates Tournamentet, ez azt jelenti, hogy kétszer is játszhatott a világbajnoki címért. 2020-ban Carlsen úgy verte meg őt, mint soha senki mást. Nem vertek még meg a modernkori világbajnoki döntők történetében, és tavaly pedig Ding Liren ellen karnyújtásnyira volt a győzelem, 14 darab klasszikus gondolkozású idejű játszma után 7-7 volt az állás, és végül a rapid rájátszásban Ding tudta megszerezni a világbajnoki címet. Ezeket a pillanatokat láthattuk, nem olyan rettenetesen régen a videóm. Milyen tisztelt hölgyeim és uraim, ennek a tizede is elég lenne ahhoz, hogy megtörjön egy átlagos harcos pszichológiailag, de Jan Nyepomnyasi, ha le is győzik, mindannyiszor összeszedi magát. Jöjjenek velem, nézzük meg, hogy mi történt a világbajnok jelöltek versenyének 4. fordulójában. A világos sarokban a kétszeres korábbi világbajnoki kihívó Jan Nyepomnyasi nagymester, a sötét sarokban pedig a 2023-as év Grand Swiss torna győztese Vidit nagymester foglal helyet, a partiban következett E4-E5, újra a spanyol megnyitás, és azon belül ismét a berlini változat került terítékre, mivel 2 fordulóval korábban a Vidit megverte Nakamurát ugyanebben a variban, alig ha nem szeretett volna itt a járt úton változtatni, és még Nakamura D3-mal folytatta a játszmáját. Nyepomnyasi úgy döntött, hogy elsáncol ebben az állásban, következett huszár E4, gyalog D4 következett a partiban. Érdemes amúgy nézegetni ezeket a változatokat, mert hogy ha a világbajnok jelöltek versenyén így gyakran kerül terítékre a berlini védelem, alig nem előbb-utóbb újra divatos lesz ez a változat, és le fog szivárogni a mi esetleges versenyjátszmáinkba is. Szóval D4 alig nem itt a leginkább konfrontatív lépés, amit leütni nem kifejezetten érdemes, mert hogy bása E1 után eléggé csúnyácska motivumok fognak itt elhelyeződni az ellenfél királyával szemben, úgyhogy a partiban következett huszár D6, és itt van egy igazi kis választása világosnak, tulajdonképpen az dönteti el, hogy akar-e játszani. Például, hogyha önök azt mondják, hogy az ellenfelem 300 élőponttal erősebb és elég mogorva tekintetet is vág, akkor egész nyugodtan léphet neki D üti E5-öt, ami után egy forszírt remivari fog kialakulni. Leáldoztuk a futónkat, de igazából az ellenfél huszárát vissza fogjuk nyeríteni A4 felkiáltójel után, és nincs igazából más lépés, mint ló D4, ló D4, ló D4, vezér D4, ami után világos állása kielégítő lenne, ha csak nem jelenne meg a sötét is a centrumban gyalog D5 után. És a legjobb folytatásunk azt, hogyha ezt le menet közben ütjük az ellenfélről, vezér D6 után. A vezércsere már nem igazán lenne opció, mert hogy futópárja van az ellenfélnek, nagyon nyílt az állás, világos. Kapaszkodhat itt a remiért, sötét alig, hanem már egy picikét jobban áll, teljesen felesleges lenne ezt választani. Ha már eddig eljutottunk, akkor találjuk meg vezér E4 lépést, ami egy jó kis felkiáltójeles folytatás. Futó E6 nem igazán játszik, mert azt hiszem leütök B7-re, futó E7 szintén nem a legélesebb kés a fiókban, megint csak itt a lekötözött futónak lesz majd elég nehéz sorsa, fekete általában vezér E6-tal szokta folytatni, megint csak nem szeretnénk vezért cserélni, vezér D4 után megakadályozzuk, hogy az ellenfél futója kifejlődjön, nem tudja hozni a sötét színű futót, és tulajdonképpen rengeteg parti végződik itt lépés ismétléses döntetlennel. Nepo azt mondta, hogy hát én bízok a saját erőmben, és nem választotta ezt a varit, minden esetre tegyék el saját maguknak, könnyen lehet, hogy egy fél pontot fog ez a változat hozni önöknek egy erősebb játékossal szemben. Szóval, futó üti C6 következett a partiban, érkezett D üti C, D üti E, ez a berlini fő változata, huszár F5 után pedig lecserélődnek a vezérek. Na most, mi történik ezekben a
végjátékokban, vicces módon 8 lépés után szinte a végjáték szakaszban vagyunk, Sötét Király nem tud sáncolni, a helyzete a tábla közepén időnként ingatag lesz, és eléggé kellemetlen egyébként ez a gyalogszerkezet is. Ha minden egyes tisztet leszednénk a tábláról, akkor Világos nyerne ebben a gyalog végjátékban. Ha hiszik, ha nem. Sötét ettől függetlenül baromi stabil állásokat tud itt kialakítani, ahogy megemlítettük egy korábbi videóban, Kramnyik például ezzel tudta féken tartani Kasparovot a világbajnoki páros mérkőzésen. A partiban következett Huszár C3, és hát megint csak veterán nézőink, nem csak veterán nézőink, alig, hanem mindenki ismeri ezt a partit, vagy hogyha nem, akkor nagyon súlyos házi feladat, ugyanis 2002-ben a kedvenc magyar sakkozójuk Polgár Judit nagymester legyőzte Kasparovot egy rapid mérkőzésen ugyanebben a változatban, ott Huszár C3-ra Kasparov H6-tal folytatta, és jött Bástya D1, és most helyhiány miatt házi feladat megtekinteni ezt a partit, és hogyha lesz elegendő idő, akkor alig, nem csinálok róla egy videót, mert olyan ritkán győznek le világbajnokokat magyar sakkozók. Szenzációs jó kis parti, egy elképesztően tanulságos Bástya végjátékban Polgár nagymester két vára fektette Kasparovot. Futó D7 következett a játszmában, érkezik H3, H6 G4, Huszár E7 után pedig nem tartanak fiókban megnyitásokat többé a nagymesterek, ezért is nagyon jó a Candidates Tournament, ezért is imádom a világbajnok jelöltek versenyét. Huszár H2 jött a partiban, soha korábban az emberiség történetében nem volt még Huszár H2 lépés. Nem is feltétlenül jutna a játékosnak az eszébe szerintem, de érdekes módon azt mondja itt a Nepó, hogy lehetséges, hogy megindulok majd az F gyalogommal picikét előre, hiszen ott akarok játszani, hol a többlet van. A 3 gyaloggal hiába akarok majd belekötni itt a 4-be. Ez kérem szépen nem egy szuperhős történet, viszont van 4 darab gyalogom a királyszárnyon, 3 darab gyalogja az ellenfélek, ott kell nekem majd előre mennem. Partiban következett G5, jön gyalog F4, G-üti F4 kifejlődünk a következő figurával, és fekete állása egy picit rosszabb, de azért baromi stabil. Nézzük Nepó nagymester hogyan vezeti a babákat ebben a végjátékban, vagy inkább lehetne kicsit elegánsabban úgy mondani, hogy vezérek nélküli középjátékban. Huszár E4 következik a partiban, megjavítjuk a pacinak a helyzetét, és jön gyalog B6, ami talán nem a legszerencsésebb folytatás, bár eléggé gyakori típus történet, hogy B6 C5 után a király besomfordál ide B7-re, és ott keres magának biztonságot. Talán esetleg még tartatott a különböző lócétos motivoktól is itt a fekete, minden esetre Huszár G6 lett volna elvileg a precíz lépés ebben az állásban, az is megfogja a C5 mezőt. Szóval gyalog B6 jött a partiban, érkezik Huszár F3, gyalog C5, és hogy megemlegettük, fekete király elvonul egészen ide B7-re. Világos is hozza a királyt, hiszen ilyen félig meddig végjátékban már a királyt kell, lehet és érdemes is aktivizálni, és fehér a királyszárnyon igyekszik majd magának némi nemű térelőnyt kiharcolni. Ahogy A3, jön gyalog A4, feketének nyilván a vezérszárnyon érdemes játszania, jön Bástya arról D1, Huszár C6, gyalog C3. Megint csak az a nagyon szenzációs történet, hogy ez az a gyalogszerkó, amit meg kell jegyezni ebben a fajta gyalogszerkezetben. Ha így tartjuk a gyalogjainkat ilyen kis karom alakban, akkor fekete sosem fog tudni áttörni a gyalogjaival, nem fog tudni vezért képezni még a gyalog végjátékokban sem. Jön futó E7, Huszár H4 következik rá, amire a gyalog H5-tel kicsit megpróbálják ingatni. Itt a világos királynak a helyzetét szeretné megszüntetni a királyt védő gyalogokat, feketével játszó játékos, következik gyalog G5, és jön egy olyan lépés, amit a Vidit lépett, aki megint csak 1 milliószor erősebb sakkozó, mint én, de úgy ítélném meg, hogy problematikus, pláne nekünk, mert attól még, hogy egy erős sakkozó meglép bizonyos érdekes és hasznos lépéseket, mi nem biztos, hogy el tudjuk bírni ugyanazt a súlymellényt, mint amit a Vidit. Vidit lép itt egy Bástya A5-öt, és B5-ön keresztül szeretné majd abajgatni itt a B2 gyalogot, így akarja aktivizálni a bástyákat. Na most, ha mi játszunk egy partit feketével, én azért szeretném önöket eltanácsolni ettől a figura átrendezéstől, mert bejön a Bástya B3-ra, és van egy csomó motivum, ló D4-eket lehet majd lépni, B5, B4 egy izgalmas történet. Bástya nem áll veszedelmesen egyébként B3-on, mert nagyon messze vannak a huszárok, hogy esetleg őt zaklatni tudják, nincs világos színen mozgó futója fehérnek, de ez a B3 Bástya, ez nem olyan szuper aktív figurám. Az állás a számítógép szerint egyébként egyenlő körüli minimális előnyt ad, világosnak tényleg minimálisat, de én azért szeretném önöket lebeszélni arról, hogy hát ilyen passzív bástyájuk legyenek. Passzív bástyákkal rendelkezzenek, jött a partiban gyalog G6, valahogyan érdemes elkezdeni az áttörést, jött F-üti G6, Huszárti G6 után szenzációsan áll ez a két pacit egymás mellett, rengeteg mezőt itt elfoglalnak, zaklatják az ellenfél bástyáját, jön Bástya D8 a partiban, most lehetne egy elég nagyot hibázni, hiszen ha azt mondjuk, hogy ingyen csoki, akkor az F6 Huszár becsültük alá, hogy milyen fontos munkát végzett, mert Bástya G8 után hirtelen elég komoly problémák lesznek. Ló HF4 után futó F7 és hajaj, problematikus. Úgyhogy a partiban jött először Huszár üti E7,
csökkentjük a figuráknak a számát, jön huszárüti E7, és most csaptunk le H5-re. Oké, igazából erre a vidit is alig, ha nem gondolt, mert bástya D3 után vissza fogja tudni nyerni a gyalogot. Nagyon sok olyan pillanat nincsen ebben a partiban, ahol space gombolni lehet. Itt azért feltenném önöknek a kérdést, hogyan hárítsuk el ezt a sakkot. Ez egy érdekes kis történet, és közben a kiszáradás mentesítés is el tudom követni. Egy jó lépés van világosnak, hogyha bástya F3-at épp ebben az állásban. Ha királya megy arrébb, hát nyilván G2 lenne alig, hanem a legrosszabb lépés, futó H3 az nagyon kellemetlen történet lenne, és a másik bástyát akarná használni bástya E3 után, sakk, ütés, támadás, közül itt egy sakk és egy ütés egyszerre, futó E3, bástya B2. Very much problems. Hirtelen szétesik a gyalogszerkezet, és igaza lesz feketének ezzel a nagyon érdekes bástya manőverrel, végül is tényleg szétzilálta volna a világosnak a vezérszárnyi gyalogjait. Bástya F3 persze a partiban, csop-csop, futóti H3 után az állás még mindig anyagilag egyenlő, de van egy nagyon-nagyon menő E-szabad gyalogunk, és milyen tisztelt hölgyeim és uraim, ezekben az E-gyalogokban kifejezetten érdemes lesz bízni. Jön is gyalog E6, végjáték van, toljuk a gyalogot. B5 következik a partiban, B4-jel szeretne robbantani majd fekete, jön futó G5, egy érdekes kis közbeiktatott lépés, odaadjuk a B2 gyalogot szívesen az ellenfél E7 huszárjáért, akinek arrébb is kell mennie, jön gyalog E7, végjátékban toljuk a gyalogot. Na most ez már egy nagyon problematikus helyzet. Valahogyan meg kell állítani az E7 gyalogot, és kétféle lépés közül lehet választani. Igazából szerintem mind a kettő problémás, de a gépén mindig azt mondja, hogy lehet ezt az állást tartani feketével. A rosszabb lépés az lenne, hogyha most áldoznánk B a tisztünket, hiszen huszárüti E7 után, ha belegondolnak, végül is ez nem is feltétlenül egy ilyen teljesen elfogadhatatlan lépés, mert a huszárüti E7, futóüti E7 után akár B4-el, akár bástyüti B2-vel lehet itt próbálkozni, és hogyha megszabadulunk a maradék két gyalogjától világosnak, akkor nagyon-nagyon kevés olyan figura van, aki reális motveszéllyel fenyegetné majd a sötét uralkodót. De igazából lóti E7 után bármelyik, akár B4, akár bástyüti B2 következik, jön egy huszár F4, futó F5, futóüti C5, össze tudom védeni ezeket a gyalogokat, és így nem lesz problémája világosnak, előbb-utóbb túlsúlyba fog keveredni, és szépen lassan be fog majd vinni egy gyalogot. Vagy egy menő futószáros matvezetést alakít ki, annak örülnék egyébként, hogyha látnánk ilyet a Candy Race Tournamenten. Futó D7-et lépett Vidit nagymester, ez egyel precízebb, ráadásul hagyjuk az ellenfelet hibázni. Nepo persze nem hibázott, de azért megint csak Max gomboltatom önöket, hogyan kéne folytatni ebben az állásban világossal. Legjobb mindig természetesen az, hogyha kirakjuk táblán, gondolkozunk, leírjuk a változatokat, és a jobbat választjuk ezek közül. Ugyanis, hogyha érkezik E8 vezér, hiszen eddig toltuk előre az E-gyalogot, hasonló problémákkal állnánk szembe, mint itt néhány korábbi változatban. Futóüti E8, bástyüti E8 után most úgy esik le a B2 gyalogosunk, hogy nem kapjuk meg érte a C5-öt, és nagyon gyenge a C3, nagyon gyenge az A3, hogyha eltűnnek világosnak ezek a gyalogjai, nem lesz reális esélye a győzelemre. Úgyhogy azt mondta itt a Nepo, hogy rendben, melyik az a figura, aki állhatna jobb helyen, jött bástya D1 felkiáltójel a partiban, amire számos féle képpen válaszolhat fekete, ugye a fő probléma a D5 huszárnak a helyzet, őt szeretném lecsapni. És nagyon-nagyon nem egyszerű a helyzet, megint csak 36. percben vagyunk, fogy az idő, és nincs plusz 30 másodperc minden lépés után, el kell érni a 40-et a plusz fél órához. Vidit, persze, időhátrányban van, Nepóhoz képest, hogy általában mindenki időhátrányban szokott lenni, és újra egy fordított kombináció, hogyan kéne megvédeni ezt a pacit. Hogyha érkezik futó E8 a játszmában, ami egy jó kis ellenfenyegetés, üsle kedves ellenfél, én is leütlek téged, arra huszár G-tel közbeiktatok egyet, és eléggé szétesik az állása itt a feketével játszó játékosnak. Ha érkezik huszár B6, erre van talán egy egyszerűbb történetünk, hiszen általában mit szeretünk csinálni, milyen tisztelt hölgyeim és uraim, átfejelni a téglafalat, bástyüti D7, sacrifice the rook, nyilván lóti D7 után talán egy picit jobban fog állni már itt a világos játszó játékos. Aztán, amit lehetne még csinálni itt, az, hogy lép egy C6-ot itt a fekete, és azt hiszem, itt is lennének izgalmas dolgok, de huszárüti F6 felkiáltó el után megint csak nagyon problémás a sötét helyzete, jön huszárüti F6 és bástyüti D7, annyi bástyát áldozunk, amennyit csak lehet, hogyha cserébe kapunk egy E8 vezért, miért ne? Na jó, a partiban, ami érkezett, az király egy C6 lépés, és Nepo nem is volt az asztalnál, hanem egy ilyen kivetítőn nézte a partit, és tipikus Nepo módjára így elfintorodott, mikor látta ezt a lépést, felhúzta a szemöldökét, és hölgyeim és uraim, hogyha összeakadnak Nepomnyásival és ő fintorok parti közben, akkor alig, ha nyerve áll. Király 4 felkiáltója jött a játszmában, újra nyomás alá helyezzük azt a D5 huszárt. Milyen jó hozni ám a királyt a végjátékban, ezt azért érdemes megjegyezni. Hozzuk a királyt a tábla közepe felé. Jött futó E8, 2 kérdőjel, a végső hiba, amire jött bástyüti D5, futóüti H5, és egy egész szenzációs lépés. Ugye az E8-at szeretném én előbb-utóbb megtölni, de hát viszonylag jó védi a futó megint csak ezt az átlót.
És azt mondta itt a Nepo, hogy nyeszpesigy, szovjet végjáték iskola első szabálya, nyesies. Jött a partiban futó C1 felkiáltójel, 2 felkiáltójel szerintem. Megvédjük a B2-t, nem engedjük az ellenfélnek, hogy a Bás saját játékba hozza. Szörnyű szomorú az a Básja, Borzalino. Jó, meg egyébben megtámadtuk a H5 futóját és az ellenfélnek. Jött futó G6, fenyegetésre ellensakkal válaszol, jön király E5, megyünk előre. B4-el az ellenfél szeretné valahogyan felrobbantani itt a helyzetet, és nyilván elég komoly hibákat el tudunk követni, hogyha itt mindenki leüt mindenkit, mert ebben az esetben az ellenfél bássája az egyel hatékonyabban fog tudni majd jönni a védekezés irányába. Úgyhogy nem hagyjuk annyiban, jött király F6 felkiáltójel, megint csak sacrifice the rook, és nyilván itt az a fő probléma, hogyha én ideütök, ő meg ideüt, akkor az E8 vezér az el fog készülni. Hiába van sötétnek egy üres lépése. Jött a partiban futó E8, érkezett Bása D8 persze, beüti A3, jött még a partiba, jött rá egy beüti A3 a biztonság kedvéért, nem ám az lesz milyen tisztelt, hogy akkor az ellenfél is csinál magának egy vezért, az még egy elég hosszadalmas küzdelem lenne, hanem jött a partiban beüti A3, jött futó D7, és király F7 volt az a lépés, amire az indiai nagymester bedobta a törölközőt, király F7 a játszma 41. lépésében Jány Alekszandrovics Nyepomjasi magához ragadta a második győzelmét a Candidates Tournamenten. Nincs igazából lépés, az itt a probléma, milyen tisztelt hölgyek urak. Hogyha szeretném hozni a Bását mondjuk ebből az irányból, Básüti C3-ra érkezik Básüti D7 felkiáltójel, akit hát visszaütni megint csak nem kifejezetten érdemes. Matt 2-ben, mint olyan, szeretjük ezeket a mattokat. Viszont, ha meg nem üti vissza, akkor meg mi történik? Hiába ad egy sakkot, király E6 után szenzációs C1 futónk elvégzi a munka oroszlán részét, és az E8 vezér ellen megint csak nem lehet mit tenni. Mit lehet még itt lépni? Nem igazán lehet lépni. Bása B1-re ugyanazt fogom csinálni. Mindig Bását áldozok. Most már Primov Bása áldozat, milyen tisztelt hölgyek urak. Bása D7, király D7, E8 vezér. Ez is nyert volna, úgyhogy Vidit nagymester azt mondta, oké, jó tanulság volt, egy picikét átgondolom majd a berlini változatokat, amiben amúgy szenzációsan megverte a Nakamurát, ez egy egészen epikus parti volt, arról is készült videó már a csatornára. No, 4 forduló ment le, minimálisan reája pillantunk az eredményekre, hogy állnak a Candidates Tournament résztvevői. Nos, milyen tisztelt hölgyeim és uraim, lassan hozzá kell szoktatnom magunkat, csak úgy, mint az elmúlt 2 alkalommal, megint csak Nepo vezeti a világbajnok jelöltek versenyét, persze baromira messze van még a vége. 4-ből 3 pontot szerzett, 2 győzelem, 2 döntetlen. So far so good, világosan nyerni kell, sötéttel elég a döntetlen. Nepo így nyerte meg az elmúlt 2 Candidates Tournamentjét is. Mögötte Gukesh nagymester és Fabiano Caruana 2,5 ponttal. 50%-nál van Pragnananda nagymester, és 1,5 pontosok Firouzja, Abbasov és Nakamura Hikaru, az igazán meglepő egyébként. Vidittől kikapott, a többi parti egyelőre döntetlen lett. Nakamura nagymester továbbra is szenzációs munkát végez, mert ahogy befejezi a partit, leül a gép elé, és streameli élőben a gondolatait. Milyen tisztelt hölgyeim és uraim, 2800-as játékosoknak a belső elemzését hallani az éppen lejátszott partiáról, hát az sokkal jobb, mint mindenféle vidéki youtubereknek az elemzését meghallgatni, úgyhogy csekkolják le egészen nyugodtan a Nakamura videókat, és továbbá 1,5 pontja van még Viditnek, aki megverte a Nakamurát. Milyen verseny az, ahol megverem a Nakamurát, és az utolsó helyen vagyok 4 forduló után. Egészen szenzációs, úgyhogy hölgyek, urak, egy pár partiba egészen biztosan bele fogunk nézni. Holnapi napra kirakunk egy gameplayt addig is. Minden jót, jó játékot kívánok önöknek!